jobb 2 tempó, bal 2, 22 vége törik, itt a vége törik, jobb 3 tempó fölfelé, patkás, szigorú, jobb 3, és a sima bal a dombtető mögött a 200. Sima bal a dombtető mögött a 200, és buk. Kamera megy, 20. 15. Bal 112, hosszúval kezdünk, mögötte 100. Tesó? És 5, 4, Kicsit tartsd az egyet. 3, 2, 1, és mehetünk. Bal 112, hosszúval kezdünk. Mögötte 100. És a jobb 2 tempó. Hangosabban, tesó. A jobb 2 tempó, itt a jobb 2 tempó, mögötte 80. 80, hosszú jobb 1 tempó, elhiszed, mögötte 200. Fehér aszfalt vége, bukkan, és a bal 3 úton, itt a bal 3 úton, mögötte 300. Ne ragd le, megy. Átlépi. Az ennyi. 300, és bukkan után lassító jobbról, picit szűk oldalról. Bukkan után lassító jobbról, picit szűk oldalról, féktávra figyelj, gumi meg lehet a hideg. Magább az van. Mögötte 300. Vége fék, mert a bal 23 van mögötte. Vége fék, bal 23 van mögötte. Bal 23, mögötte 80. A 80 lefelé, jobb 2, 22, hosszú tempó vége lefelé. Jobb 2, 22, hosszú tempó vége lefelé. Mögötte 500 lefelé. 500 lefelé. Vége fék, mert lassító jobbról. Itt a lassító jobbról. Mögötte 100. Későn a bal 33. Későn a bal 33 tempó, széles, 2 gumis. Mögötte 100 elején lyuk. 100 elején lyuk. Jobb 22, hosszú tempó. Itt a jobb 22, hosszú tempó. Mögötte 200 van fölfelé. Későn a jobb 23, bekötőhöz tőgumi. Mi? Ja, tudom. Későn a jobb 23, bekötőhöz tőgumi. Itt a későn a jobb 23, bekötőhöz tőgumi. Mögötte 80 nagy fék, mert a jobb 43 úton és dzsuvás lehet, ugye? Igen. Dzsuvás. És 50 bal 43, nagyon szigorú úton, dzsuva. Mögötte 50 későn jobb 222 sárbuckához. Későn a jobb 222 sárbuckához. Mögötte 50 nagy fék, mert a bal 6 lefelé, vége Drazsé, nagyon szigorú. Itt a bal 6 lefelé, vége Drazsé, szigorú. Mögötte jobb 4 bent, dzsuva. Itt a jobb 4 bent, dzsuva. Abból a hosszú bal 12 leje gumi, hívon át mögötte 50-en a bal 4 elág, gumis, Iven Kavics, szigorú a bal 4 elág, gumis, Iven Kavics, szigorú. Ott a Kavics kint. És a 100. Jobb 11, balon mész, fedőre figyelsz, mögötte a lassító jobbról, ami 3 soros. Ott a lassító jobbról 3 soros. Abból a fékes bal 2 gumis, és abból megyünk át szembe, és a jobb 6 vissza. Abból a bal 2 gumis, majd a 200 fölfelé, a balon mész, és a jobb 2 tempó. Jobb 2 tempóból a bal 2 22 vége törik, a jobb 2 tempó, bal 2 22 vége törik, itt a vége törik, jobb 3 tempó fölfelé, patkás, szigorú, jobb 3, és a sima bal a dombtető mögött a 200. Sima bal a dombtető mögött a 200, és bukkanban a sima jobb úton. Bukkanban a sima jobb úton mögött a 200. A sima jobb végén fékezel, mert lassító jobbról. Sima jobb, vége fék, lassító jobbról. Mögötte a bal 1. 80 a balon, jobb egy átvág a bal 1 tempóba.
Mondjad! Jobb egy átvág a bal egy tempóba, mögötte 200 vége fék, mert a jobb 3 tő át a bal 2 tempótőbe, jobb 3 tő át a bal 2 tempótőbe, mögötte 200, Jézusom geci. És 200 hídnál a bal 3 szűken, hídnál a bal 3 szűken, mögötte jobb 2 bukkan tempó, ott a jobb 2 bukkan tempó, 200 a balon, 200 a balon, jobb 3 bátran tempó rázókőre, Gyuvás, tudod, emlékszel? Mögötte 100. És a bal 333, itt a bal 333. Gyuvás a közepe szerintem. És nem, mögötte 80 a jobbon, jobb 2 tő, tempó rázóra, át a bal 2 tempóba. Át a bal 2 tempóra, mögötte 80 a jobbon, vége bukkan, kintről a bal 3 tő tempó, kintről a bal 3 tő tempó, Gyuvás. Mögötte 80 bukkan és 300 van a cél. Basz meg! Nem vagyunk, Geci! Nem vagyunk! Mit jöttünk vajon? Hú! De mocskosul élveztem te! Ez nagyon jó. Ez nagyon jó volt! Jó volt?